Mindenkinek csak a kockája még a neve, mert mindenki a felsőnök így a maga kezéhez csinálja meg. Megkenem a korongot ezzel a csiszolókorral. Ez a hajtókor ez előre nem jöhet. Már egyből teszem ide az ujjak, így teszem ide kérdőre. A hajtókor előre nem jöhet. Ezt már rögzül is be. Lerögzítem, akkor kell szépen a hagyjút, azt ki kell belőle piszkálni. Visszaküvegében dohányzás ilyenek van, nem írás. Hát dohányozni nem kellene, az igaz, de ha nem érünk el máskor. Ezt kipiszkáljuk belőle, azt mondja, megy a nevemre.
azért ilyen cifra, mert ez itt a pápa írógépet tesz. Igen. Akkor bemegyünk. Ide olyan hetente, de hát ezt úgy értem, hogy minden nap dolgozik. Ami annyit jelent, hogy naponta egy 60-70-80 litrát megnyit, hetente egyszer, ha melegszik a tengely, és itt melegszik hátul. Tehát érzed azt, hogy fogod, hogy itt melegszik hátul. Akkor kell megzsírozni. Mikor nem melegszik, akkor el is felejti az erőt. Hőálló zsír. Ennyi kell ennek csak. Ezeket a csavarokat nagyon ügyesen kell belekapatni, mert alumínium házba megyek. És ezeket nem szabad nagyon megtúlzni. Hát persze, 3-4 kis alumínium. Tehát ezt úgy kell értelmezni, ha egyébként nem melegszik. Ha egyébként nem melegszik, ezt úgy kell értelmezni, hogy naponta egy 60-80 birkát megnyír, és úgy hetente egyszer. Tehát 400-500 birka után. Tehát te, ha megnyírod a 150-et, semmit se kell csinálni. Még jövőre is. Nem igényesek ezek a gépek. Látod, ott fénylik a golyó. Sokat nem adok neki, csak egy 2-3-at, mert itt a levegőnek be kell jönni. Majd ezt a gyapjúmorzsákat kipiszkálom. Mert szüksége van arra kis levegőre, hogy nem melegítjen. 3 elég neki. Kérlek szépen, ennyike elég lesz a fogaskerékre. Rákenjük. Kis savart nagyon óvatosan, mert itt egy ennyi kis alumínium benne. Szépen belekapatni. Így, nem erőből, csak úgy, hogy fogja. Meghúzott, tehát itt eddig már rendben van. Na most ide figyeljünk, azt mondja, hogy fogunk egy kis vékony csavarhúzom. Hát ugye nekünk mindenre van itt már célszélszám. Kicsit, ez előre sose jöhet. Majd ezt megmutatom egy másik alkalommal, hogy miért nem. Piszkálni, hogy a levegő tudjon bemenni. Úgy. Na most akkor nagyon jó figyelj. Itt tartom az ollót félfele, hogy ez ne tudjon előre kibukni. Ez lejön. Ez itt már milyen fényes a vége. Ez itt is zsíroz. Na de itt hiába nyomom tele. Oda nem megy. Hát soha nem megy oda. Ez így tartom, a gyapjút azt kifele, és akkor ide figyelj. Van itt egy gömbcsap, ennek olyan a vége, mint egy golyó. Az egy pérselyben mozog. Látod itt? Na most akkor nyomok rá egy kicsi zsírt, a csavarhúzónak a végére. És akkor kérlek szépen abba a pérselybe teszem ezt a zsírt. Abba a pérselybe teszem. Na, ugyanígy néz ki, mint ez. Ide is, de csak egy pici kell oda.
ide is teszik egy annyika zsírt, látom, akkor azok jó. Ide csak így eligazítom, mert ebben van elég. Van zsír. És akkor ez szinte látod, nem lefele van, mindig felfele. Hogy ne tudjon előre menni. És akkor kérlek szépen, így csavarhúzó heggyel ezt így beleigazítom abba a pérselybe, már benne is van. Ez a zsírzás. Ez a zsírzás. Oda abba a hüvelybe, oda még ritkábban kell. Hát mondom, ezt úgy kell értelmezni, hogy egy 400-500 birka után igényel egy ilyet. Na kérem szépen, ez kész. Megtöröljük egy kicsit. Ez a zsírzás, ez egy karbatartás. Ez ilyenkor szállítási helyzetben mindig be van húzva. Ezt egy kicsit meghúzzuk. Jó, ennyi nálunk van. Jó, alkatrészek vannak benne, ami szokott kopni. Figyelj ide, például most csütörtökön eltört egy kis srácnak ez a izé. Ezek vadonatújak. Na most, amit mondtam neked, ilyen kés, tehát most még neked nincs olyan. Látod, ebből kiír a köröm, beleír a fejsűbe, ez be se indul. Érted? Tehát ezt szoktuk kaszakűvel, amit mondtam, hogy a körmit kaszakűvel elszedni, erről van szó. Na, de hát neked nincs ilyen vékony késed. Az egyik ez jobbról megy, ez így jobbról fogja a kést, ez meg balról fogja a kést. Ezek vadonatújak, tehát ezek törhetnek el, tehát ez most ne úgy érts, hogy minden nap eltörik, az törhet el, akkor ez belemegy ide a alumínium hálóba, ide, ez a részlet. Van egy zégergő, az sosem egy többre, az átveszi ide. Na mostan ez a sűrű menet szokott lekopni a kupak alatt. Ezt azért tettem oda. Na de ezt is úgy értsük lehet, hogy 10 év múlva se kopik. Érted? Tehát ez is vadonatúj. Na most a spirál végén van ez, mert ez egy rugó. Egy 5 sodronyból összetekert erős rugó. Na most ez a csavar majd idővel, ahogy dolgozik, ez lekerekedik, lekopik, mert ez a vaskoptassalé. Ez koptassalé. Ez présé. Mert egyik oldala szerélhető, a másik még présé. Na itt ez a szerélhető. Az a szerélhető. Ez a vaskoptassal egész kerekre majd ennek a sarkai. Van benne egy tartalék kis csavar, mivel a lyuk szokott kibővülni, ezért még jó. Tehát ez arra van. Na mostan. Ez a hátsó tengely, ez a fő tengely, ez van benne itten. Ez van benne itt. Na mostan itt csúszik, meg itt csúszik. Na mostan itt megnyomod jó erősen zsírzóval, akkor jut, igaz, neked többet van zsírnak a rúst, de ide zsír, ide zsír. Akkor jut. Na, ez még egy új fogaskerék. Na most figyelj ide, be van jelölve a motoron, de az nem fog megváltozni a forgásirány. A motor, ahogy itt szembe állsz vele, azt ide teszed a kémújat, így elfele viszi a hüvelykújat. Ez ide be van jelölve, itt egy nyíl, hogy arra kellene forogni, tehát ez így forog. Ez így forog. De az neked nem fog megváltozni, csak hogyha valami réget szereled, azt a kondenzátornak a vezetékét megcseréljük. De nem kell ahogy nyúlni. 10 év is. Értem? Na most figyelj ide, minden menettel megy össze. Minden rendesen megy össze. Na most ha megváltozna a forgásirány, 3 fázisnál van olyan, siettünk, belüttük, nem lüttük, akkor széthull, hát lecsavar mindent. Tehát minden rendes menettel csavarod.
ez is. Na mostan ez itt van belőlük. Ez itt van belőlük. Ez adja át az excentrikus mozgást. Ez adja át az excentrikus mozgást. Na mostan, azért nem szabad, hogy az a hajtókar előre billenjen, azért nem szabad neki, mert ez a golyó van rajta. Értem? Na most, ha az a hajtókar előre megy, ez leesik, azt így mellé fittyen. Így már adj csak ki a golyóféltővő csavarhúzómat. Na mostan, figyelj, biztos 1000%, hogy cserélőre is, ott idétlenkedsz, és ez a golyó le fog ugrani. Na most akkor mit csinálsz? Egy ilyen vékony csavarhúzót, vagy egy drótot kezedbe veszel, gyapjúval kitürülöd innen azt a zsírt, azt a trutymót, kitürülöd gyapjúval, egy másik csavarhúzóval, akkor ott, mikor kitürülted, ezt a csavart kiveszed, te annyit fogsz látni, hogy ez így itt lesz ennek a tengernek a végén, ezt a kis csapot látod. Érted? Szépen így odamész világosra, így ráteszed a csavarhúzó végét, és így ráigazítod. Utána a hajtókart, ez a hajtókart, ez bejön egész ide. A hajtókart így oldalról ráhúzod. Érted? Tehát ha szítról az olló a kezedben meg készcseréltél, nem kell megijedni, hogy jaj, most mi lesz. Hát az lesz, hogy akkor szépen kiveszed belőle ezt a csavart, 17-es kulcs fogja, na most ez be van állítva. Ez nem mozduljon el. Ha ebből mondjuk 3 menet látszik, akkor ez ugyanígy kerüljön vissza, mert ez be van állítva. Érted? A járáson. Na mostan ide figyelj, ezt kiveszed, az állítás megjegyzed, ezt kicsavarod, úgy, mint az előbb, hogy zsíroztam, ezt kihúzod, ezt kiveszed, és kijön minden. Akkor gyapjúval kitürülöd, hogy lássál, és akkor ennyit fogol látni, mint amit mutattam is, ezt a csapot fogod látni. Hát persze a zsírban majd kikerül a golyó is, ez is ki fog kerülni a zsírba, ezt nehogy kilök. És akkor ráhúzod vagy egy vékony drótra, vagy egy ilyen vékony csavarhúzóra. Én ezt a kis haszontalan csavarhúzót erre tartom már évtizedek óta. És akkor így látom a villanynál, ráteszem a hegyire, érted, azt így ráejtem a golyót. Ennyi az egész. És így oldalról a hajtókart, mert az ilyen villa, így ráhúzod oldalról. Na, ez arra való. Na most ennek ez szokott letörni. Na de hát ezt most ne úgy érts, lehet, hogy 5 évig se törik le. Ez szokott letörni ez a csap. Ez arra való. Ez ezzel csatlakozik majd össze. Ezzel csatlakozik. Na most ez a rúd, a vége szokott elkopni, vagy egy nyakba eltörik. De ez is nagyon ritkán fordul elő. Azért kell a zsír, oda, amit mutattam, mert ott mozog, azon mozog, és képes beégni. Látod, az enyém is tiszta fényes volt. Ez arra van. Ez egyébként ez mind vadonatúj alkatrész. Na mostan, amit mondtam neked, abban a hajtókarban itt alulról van ez a pérsely. Na mostan, ennek a fején ez percenként 2000-szer el-vissza mozog a hajtókar. Ebbe a pérselybe tettem én, mikor egy hanyat fektettem az ollót, a csavarhúzó hegyen zsírt, hogy ez zsírba fusson. Érted? Hogy ez zsírba fusson. Na mostan, amit mondtam, ez hátulról nyomul az a hajtókar előre. Igen. Tehát akkor ez itt fogja kikoptatni ezt. Igen. Akkor még ezt nem kell ellökni, hanem így meg szoktuk fordítani, hogy a kopott rész kerüljön előre. Na most ennél szintén az a helyzet, hogy az egyik fele fog elkopni. Igen. Akkor megjegyzem fűrészlappal, hogy olvott, és az a jelzés előre kerüljön. Úgy kontrázom, de a kontraanyával. Mert akkor megint takarékoskodtam, mert a másik része kopik. Érted? Tehát ezek azok. Na mostan ez a ferde térse.